Na, egy viszonylag érdekes helyen álltunk meg. Néhány repülő, helikopter, harckocsi, terepjáró, egyéb kiállítások és egy elbaszott nagy kávézó egy repülőgépben. Na, ezt mindjárt megvizsgáljuk. Ez egyébként itt Tájföldön nagyon populáris dolog. Nagyon sok repülőgép van így az útszélén. Ilyen kiszuperált nagy utasszállítók és átalakítják kávézónak. Hát, nézzünk bele! Természetesen belépőjegyes, a belépőjegy mellé lehetett választani egy italt. Szavadik. Na. Hát mindjárt sétálunk egy kört. Ez itt rögtön itt van a főút mellett. Természetesen elkaptak a bejáratnál, és a klasszikus, hadd csináljak egy fotót, 150 baht. Hát, ahogy elnézem, ez nem csak kiállítás, hanem gyorsan egy butikot is csináltak. Mint egy ószeresnél. เชื่อฟังแล้วก็รับฟังตัวเอง Az amerikai haditengerészeti sapka hogy kapcsolódik ide, ezt nem igazán tudom. Szotyi lufi rágó, mint a búcsúban. Elképesztő. És ha esetleg nem lenne szvatos mellényed, akkor itt tudod pótolni.
Ontario อะไรเป็นประจำกองทัพเลย นั่นแหละฟันรวดหนาม A plusz krokodil is. Hogy ezt most ők építették, vagy ez valós, azt nem tudom. De van itt egy motor is. Hát ez talán egy BMW. Nem vagyok benne biztos. Csak nagyjából egy 147,2%, hogy a blokk az BMW. Na de mindegy is. És ha esetleg nem lenne elektromos mocsárjáród, akkor itt van. Igaz, hogy ez gyerekeknek van, de egyébként cool. Még egy motor. Meg még egy motor. Ez olyan, mintha ilyen kiszuperelt vidámparkokból is összeszednének különböző dolgokat. Amúgy nyilván látványos. Hát, de van Godzilla, meg King Kong. És van egy orosz repülőgép is, vicces, legalábbis felirat. Nagyon sok amerikai cucc van itt, szerintem ezeket még Vietnámból hozhatták át a 60-as évek után. És vannak dinók is. Nem csak King Kong, fantasztikus. Because it's restaurant, right? Lövöldözni is lehet, mert hogy van lőtér is, azt hiszem a repülőgép belsejében. Arra invitáltak most. Még hajó is van a domboldalon. És hát nyilván a Hulknak itt kell lenni. Jól látom, építenek, nem fényeznek egy repülőt éppen. És hát hot rod nélkül nem is igazi park. Mentőcsónak. Akárhogy is nézem, ez egy Eurocopternek a másolata. Nyilván nem hoztak ide egy eredetit. Rögtön szembe egy amerikai helikopterrel.
Jól emlékszem, egy Huey, valami ilyesmi. Borzasztóan majmolják az amerikaiakat. Végezetül még néhány motor. Érdekes szerkezetek. Hát, hogy ezt most a bicikliből csináltak, vagy a motorból csináltak biciklit. Ezt. De hogy ez az egész egy kávézó. És hát így nagyjából véget ér a körút. És hát végezetül ezt nagyon-nagyon nehéz értelmezni, ezeket az utolsó képkockákat. A kijáratnál itt van Jack Sparrow személyesen. De hogy ez hogy kapcsolódik a repülőgépekhez, második világháborús katonai járművekhez, ezt soha senki nem fogja tudni megválaszolni. És van még plusz egy kerti kapa. Na jó, akkor innen búcsúzunk. Ez egy rendőrség, több mint 50 éves épület. Amúgy picike falu, viszont szombatonként óriási kínai, illetve japán tehát kínai és japán keverékpiac. Jó pofa. Egyszer már ezt pár évvel ezelőtt láttuk, és mivel most pont itt mentünk el, dobtunk egy horgonyt. Most a főútról így néz ki, és akkor itt a bejárat. És ez az utca végig befele, meg a másik, meg az azután következő, meg jobbra és balra. Mindjárt belemászunk. Hát valamit puhít a néni. Elképesztő mennyiségű sült, főtt, gőzölt, nyers bizbasz, de van gesztenye is. Van néhány dolog, amit fölismerek. Ez például virágból, vagyis banánlevélből csinálják. Sült banán.
ยอดนวัตกรรมช่วงโปรโมชั่นดีๆอยากรอไม่ไหวแล้ววันนี้พรีเซนเตอร์มาแจกสิ่งที่หนักว่านี่เลย 2025 ดีไซน์พิเศษ E-Message ทดแทนทุกฟังก์ชันในชิ้นเดียวกลางวันชาร์จเร็วฟรีกลางคืนเป็นไฟฉายเหตุผลรู้ประสิทธิภาพการชาร์จ Egy megszokott szőlő otthon. 'You drink before here. Nagy lelkesedéssel azt hittem, hogy valami kocsma, de ez csak egy WC. Az a bácsi meg halat lapít. Ez mind édesség, ezek rohadt jól néznek ki.ท่านใดมีจิตศรัทธาจะกราบไหว้องค์เจ้าแม่ทับทิมตีจะถึงทุกคราวตลอด Csúszli. Befőttes gumival lövöldözhetsz. Nem is sima. Géppisztoly. Befőttes gumi géppisztoly. Találtunk egy leülős helyet. Ezt az utcát, ez teljesen besüti most a nap, és középen sétálva olyan, mintha egy kemencébe sétálnál. Megszorult itt a levegő. Hiába látványos, jobb és bal oldalt sütnek, főznek, eleve az is tűzforró. Épp egy 38 fok van egyébként is. Zseniális. De az egyik árus látta, hogy nagyjából össze fogunk esni, megengedte, hogy leüljünk a butikja mögé. Hát így zajlik itt az élet. Faluhelyen. Hơi bám lên gì đó này. Nagyi játszik a játékkal, nagyon cuki.
Ó, csirke. Ott a cukor. Kiültem a sarokra. Sajnos, elapul a cége. Ez a helyi, ott arra alkalmas. Egy olyan dolgokat lássam, amit egyébként szerintem sehol a világon. Hogy pattant ki egy falusi életből egy ilyen piac. Mennyi különlegesség, mennyi félefajta fajan, mennyi félefajta ember. Néha mosolyogsz, néha zofogsz a fájdalomtól, néha meg egyszerűen elképesztő módon jól érzed magad. Itt ez mind koncentráltan, 2-3 utca az egész piac, ez fantasztikus. Nagyon jó élmény, hogy kell.